Szevasztok, az én nevem Szentszélkes, és ez itt a túlélő sorozatomnak már a 9. része. Igen, ugye most ezt kisütöttem a vasrudakat, a téglát, meg a sztéket is kisütöttem. Na most eléggé jól vagyunk azért, és most elkezdem ebben a videóban a házamat megépíteni. Az új házamat. Mert ugye mondtam, hogy ez csak egy ilyen alapház, hogy azért maradjon egy olyan házam, amiben van a kezdő cuccaim, és akár még a tárolóhely is sokkal nagyobb. Bal kedvező szerintem. Szóval értitek. Szerintem, hogy mire gondolok. Ebből most 43 darab téglánk van, a ládában nincsen téglánk. Addig most elkraftolok egy ilyen, így egy ilyen ásót, hogy azért már megcsinálom azért az utat odáig. Szóval értitek szerintem, hogy mire gondolok. És hogy eddig megcsinálom addig az utat, hogy szerintem értitek. Na most nem is tudom, hogy ez a ház most itt legyen rögtön mellette, vagy nem mellette legyen, de inkább nem mellette lesz. Igen, most úgy terveztem, nagy munkába fogok bele, mert a házat is majd most fogom, mert majd most képzelem el majd a farmot is. Szóval azért most jön a nagy része. Szóval szerintem értitek, mire gondolok. Zúzott köveket is gyorsan letesszük. Igen, most nagyon szuperül fel vagyok dobva, de nem tudom, hogy miért vagyok annyira feldobva. Mindegy. Igen, ez itt már a ház lesz. Itt már a ház készül, mert itt egy ilyen kis teraszféleség lesz, és akkor azt a 8 darabot elfelejtettem lekapolni. Mindegy. És akkor így, bocsánat. Így, és akkor ezt minden megismételjük, és akkor úgy kb. Akkora lesz a ház. Na, most akkor a vasrudat kicserélem földre, és akkor itt elkezdem beépíteni. Nagyon fel vagyok ám dobva. Szerintem amúgy hallhatjátok igazából a hangomon, és nagyon fel vagyok dobva, mert azért most már elkezdtük, azért már jókor rá a szuper szörvegövöldöket. Szóval szerintem értitek. Nem tudom, hogy miért mondom mindig ezt, hogy értitek. Nem is tudom, hogy ez így nagyjából elég. Hát ez így elég. Ha nem, akkor már majd megnagyobbítom. Cuccost. Ez itt ilyen úgy lesz amúgy kitalálva. Ez így lesz, és akkor lesz ilyen lépcső. Itt vagy lesz egy felmenő. Szóval. Akkor most miért is jöttem be? Várjatok. Megvan. Kraftolni jöttem. Hát azért nem teljesen lekraftolom, amennyit csak tudok, csak hogy nagyjából azért legyen belőle. Azért sok kell ehhez a házhoz. Azért ebből sok kell.
Még ebből még teszek, mit tudom én, mindenhová, minden slotba 2-t. És akkor ez így elég. Hát, és, hát nem lesz elég. Meglátjátok, hogy kevés lesz. De mindegy. És akkor itt majd nem tudom, hogy brick legyen, vagy ne brick legyen. Mondjuk kigondolom. Ez így lesz, és akkor... na, ezt elrontottam. Elvénáztam. Így. Ó, ezt elrontottam. De azért még ráteszem a másikat is. Nem, akkor elég lesz, akkor rosszul számítottam. Srácok. Nem is tudom, hogy ez legyen én elképzelésünk szerint, hogy a képzelések szerint. Most lesz szebb inkább a stone-ból a föld. Inkább a stone-ból lesz, mert szerintem ez tök jó passzol szerintem. Nem jó, ez így nem jó. Most már lekraftolok egy shears-et, mert kell a shears. Ez a vágó. Kell nekünk, mert oda ilyen kis... mindegy. Azt hiszem, hogy shears-et, nem? Shears-et így kell, nem? Nem, shears-et így kell. Nem, akkor shears-et. Nem. Ott volt. Itt volt ez megszóló amúgy. És ezzel lehet ilyen liveket szerezni. Ami a fa tetején. Fa tetején található, ugye? Csak így rákerülni a blokkokra, amint mint hogyha látjátok, mint hogyha most kreatív módban lennénk. De nem vagyok kreatív módban, látjátok. Szövevőben vagyok ugyanúgy. Ezt a füvet is így meg lehet vele készíteni, meg lehet vele craftolni. Szóval sok mindenre jó az a shears. Hát és bárányt is le lehet vele nyírni. Szóval értitek. Mire gondolok szerintem. Jó, most nem érdekel. Srácok, akkor ez a 33 szerintem elég lesz. Elég lesz, és felveszem. Felveszem a bénát. Ez szuper. Szuper. Nem biztos, hogy így lesz, de az kívülről így lesz, ez tuti. Csak hogy nem biztos, hogy így lesz az alapja. Bár tök minden, mert az alapja így is, és amúgy is így lesz. Szóval értitek, hogy mire gondolok szerintem. Szóval most ez itt kezdhetünk, ugye? Bár el a tőrdeszkákkal beépíteni a házat, és akkor ez itt tök jó kis dizájnos, szerintem. Szóval így néz ki. Amúgy tök jó kis dizájnos, szerintem. És akkor így lesz. És így lesz. Tudja, hogy így lesz. Még majd kijöntöm. De mindegy, sziasztok! Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Sziasztok!